Tisztelettel köszöntöm Önöket ismét. 30 év. A történelem szemével egy pillanat csupán. Ám egy ember életében, vagy egy egyesület életében ennél jóval nagyobb időintervallumnak számít. Egy egyesület életében is, de egy olyan ember életében főleg, aki egyidejű látás- és hallássérüléssel kell, hogy leélje az életét. A könyvem történetéről röviden annyit, hogy először 2022-ben fogalmazódott meg bennem a kérdés. Vajon hogyan kezdődött a siketvak személyek gondozásának története? A világirodalomban vajon kik és mikor írtak róluk először? Hogyan kezdődött intézményes oktatásuk itt Magyarországon? 2020-ban kezdtem az Egyesületnél dolgozni, már ekkor is volt bennem egy nagyon komoly érdeklődés a siketvakok története iránt, de azt hozzáteszem, hogy dr. Simona Gerencsér, a Szlovén Dlan Egyesületnek a főtitkára is nagyon komoly inspirációt adott a könyv megszületéséhez hasonló témájú kutatásával. 2022 tavaszán járunk tehát, amikor könyvtárakban, interneten elkezdtem kutatni. És a kutatási eredményeim azt mutatták, hogy ennek nincs egységes szakirodalma itt Magyarországon. A szerzett információ morzsákat megosztottam a Siketvakok Egyesületének vezetőségével, akik azt kérték tőlem, hogy június 27-ére, ami a siketvakságnak a világnapja, az általam szerkesztett hírlevél mellékleteként egy jegyzet formájában tegyem közzé az eredményeimet. Ez megtörtént, a jegyzet elkészült, ám nyilvánvaló volt, hogy ennek terjedelmi korlátaiba minden nem fog beleférni. Szintén az Egyesület vezetőségével egyetértésben arra jutottunk, hogy hiánypótló lenne, ha ez megjelenhetne egy könyv formájában is, nagyobb terjedelemben, és erre most csodálatos, illusztris lehetőséget adott az Egyesület 30. évfordulója. Egy rövid betekintés a fogyatékosság történetébe. Elmondhatjuk, hogy minden embernek van valamilyen fogyatékossága. Van, aki nehezen tanul meg idegen nyelveket, más nem tud énekelni. Ám közöttünk főleg egyértelmű, hogy vannak olyan emberek is ebben a világban, akik ennél jóval súlyosabb fogyatékossággal kell, hogy leéljék az életüket. A 20. század utolsó évtizedéig a fogyatékossággal élő személy jelenlétére úgy tekintettek, mint a család problémájára. Ezután kezdett az integráció előtérbe kerülni és az inkluzió erősödni. Mind a mai napig tartja magát a társadalmunkban az, amit a normalitás diktatúrájának nevezünk. Ez a test uralásával függ össze. Aki erre nem képes olyan módon, mint a társadalom többségi tagjai, arra azt mondjuk, hogy fogyatékossággal élő, hogy patológikus állapotban van, ami gyógyításra szorul, vagy azt mondjuk, hogy olyan állapotban, amit senki nem kívánna magának. Pedig bárki bármikor fogyatékossággal élővé válhat, erre mindig is volt példa a történelem során. Az ősközösségekben általában a fogyatékossággal élő ember képességeire szabott feladatot kapott, így hozzá tudott ő is járulni a közösségének fenntartásához. A táltos a pogány magyarok kultúrájának központi szerepet töltött be a kultúrájukban a táltos, akinek mindig volt valamilyen extra képessége, vagy ha úgy tetszik, fogyatékossága. A felvilágosodás az európai szellem tavasza. 3 fő írója, gondolkodója, Voltaire, Rousseau és Diderot. Utóbbi a siketvakokról is írt.
mégpedig azt, hogy kifinomult érzékelésük nem velük született képesség, hanem kitartó gyakorlás eredménye. Egy speciális jelnyelv kidolgozását szorgalmazta nekik saját nyelvtannal, szótárral és kitartó gyakorlással. Levél a vakokról című írásában a tapintás nyelvéről ír a látássérültek esetében, hallássérülteknél a színek nyelvéről. Az érzékelés hiányáról, az érzékszervek hiányos működéséről azt mondja, hogy nem tesz csökkent értékűbbé, sőt, épp ellenkezőleg, hiszen egy plusz kreativitásra van szükség, hogy az ember így is megállja a helyét a mindennapokban. A tapintásról azt mondja, hogy ez a legbölcsebb és legelmélyültebb érzékszerv. A 17. századig azért a társadalmak többé-kevésbé együtt tudtak élni a fogyatékossággal élőkkel, majd innentől erősödött meg a kirekesztés. Pozitív irányba tett lépés volt 1793, amikor a francia alkotmány 21. cikkelye kimondta, hogy a gondoskodás társadalmi felelősség. Az első világháború idején megerősödtek a rehabilitációs mozgalmak, ám a második világháborúról tudjuk, hogy szörnyű visszalépést jelentett, hiszen 251 000 fogyatékossággal élő gyilkoltak meg kegyetlenül. Magyarországon a 19. század elejével kezdődött az, amit a siketnémák gyógyító nevelésének neveztek. Ekkoriból találtam egy érdekes feljegyzést, amely szerint Németh János egy siketnéma leánnyal foglalkozott, őt tanította. Az, hogy ez meddig tartott, illetve milyen végkimenetellel járt, azt nem tudjuk, de érdekes, hogy már ekkoriból származik egy ilyen feljegyzés. A siketvakok oktatása ekkor a vakok iskoláiban zajlott egyénileg. 1802-ben a Váci Királyi Magyar Siketnéma Intézet nyitotta meg kapuit, ami egy államilag támogatott intézményhálózat volt, látássérülteknek, hallássérülteknek, siketeknek és vakoknak, illetve értelmi fogyatékossággal élőknek. 1878-ban az Izraelita Siketnémák Országos Intézete nyitotta meg kapuit, ez a fővárosiakat látta el. Nagyjából ebben az időben vette kezdetét az is, amit ma gyógypedagógiának nevezünk. 1898-ban indult el a Magyar Gyógypedagógia című szaklap, 1900-ban pedig a gyógypedagógiai tanárképző, amely siketnémák, vakok az ekkori terminológia szerint gyenge elmélyűek és dadogók, hebegők képesítésére jogosította fel, akik elvégzik ezt a képzést. 1905-ben Helen Keller Csöndes sötét világom című önéletrajzi írása magyarul is megjelent. Ez nagyon sokat jelentett abból a szempontból, hogy a siketvak emberek a magyar közbeszédbe is bekerüljenek. A Magyar Siketnéma Oktatás című folyóirat 1914 per második számában találtam egy cikket, Adatok a vak siketnémák oktatásáról címmel, oktatásának történetéről címmel. Ez azért érdekes nagyon, mert itt ez egyidejű siketvakság, látás és hallássérülés már megjelenik. A Vakok Nevelő és Tanintézete 1825-ben nyitotta